Hello, sziasztok! Eszti vagyok, és ma megmutatom, hogy én hogyan készítek brokkoli krémlevest pillanatok alatt. Először is előkészítem a brokkolit. Nagyon fontos tudni, hogy én nem dobom el a szárát. Nagyon sok embernél láttam, hogy csak a virágjából készítik a brokkoli krémlevest, és a szárát teljesen kidobják, ami azt jelenti, hogy a fele brokkolit elpucsékolják. Higgyétek el, nagyon-nagyon finom a szára, csak a legvége az, ami egy picit fás, viszont meg fogom tudni, hogy hogyan fogjátok tudni felhasználni azt a részét is. Először is fogjunk egy éles kést, és vágjuk le a rózsákat. Minél közelebb a rózsához, annál jobb, ugyanis a szárát külön fogjuk megfőzni, mivel hogy sokkal keményebb, mint a brokkoli rózsája, és nem szeretnénk a zöld részt, a rózsákat szétfőzni. Egyébként, hogyha szeretnétek kipróbálni ezt a receptet, mint mindig, most is itt a leírásban és a Discordunkon is megtalálhatjátok, és hogyha szeretnétek minket élőben főzni látni, minden héten szombaton 1 órától főzősor Twitchen, aminek a linkje minden elérhetőségünk mellett szintén a leírásban lesz. Amint látjátok, én lassan végzek a rózsák levágásával, ezután fel fogom szeretelni a szárat is. Az a lényeg, hogy szeretelés közben figyeljünk oda, hogy hol kezd el fásodni a szára. Ez általában ott történik meg, ahol elkezd sötétebb lenni. Én a fás részét most külön teszem, ez a rész még jó, úgyhogy ezt szimplán felkockázom és bele fogom tenni a főzőedényembe. Ugyanezt teszem a szár felszeletelt többi részével is, majd pedig le fogom vágni a héját a fás részének, ugyanis a közepe teljesen friss és ropogós, csak a széle az, ami igazából elkezd fásodni. A fás részt természetesen el fogom dobni, a közepét pedig ugyanúgy felkockázom és a többihez rakom. Ezután feldarabolom a rózsákat is. Nem kell őket apróra vágni, ugyanis nagyon gyorsan meg fognak főni. Igazából ami fontos, hogy a vastagabb, nagyobb részeknél a szár legyen félbevágva, és így módon könnyebben, gyorsabban meg fog főni, ugyanis nagyobb részen fog érintkezni a forró vízzel. Természetesen, hogyha apróra vágjátok, gyorsabban meg fog főni, viszont akkor könnyű túlfőzni, és ezt nem szeretnénk. Apró trükk, én a brokkoli krémlevesbe szoktam rakni 1-2 krumplit is. Nem az íze miatt, ugyanis az ízét egyáltalán nem fogjátok érezni, és nem is változtat a krémleves ízén, viszont miután megfőtt és fel fogjuk trutymozni, nagyon szépen be fogja krémesíteni a levesünket. A krumplival nem teszek mást, mint hogy feldarabolom, körülbelül ugyanakkor a darabokra, mint a brokkoli szárát tettem, így nagyjából egy idő alatt fognak megfőni. Ezután egy lábosba engedek vizet, belerakom a feldarabolt brokkolit és a krumplit, és majd pedig dobok mellé egy jókora gerezd fokhagymát. Ezt kihagyhatjátok, én viszont nagyon-nagyon szeretem, úgyhogy javaslom, próbáljátok itt is. Ezután ízesítőnek jöhet még egy zöldségleves kocka, és majd pedig ízlés szerint bors. Én nagyon borsosan szeretem a krémleveseimet, úgyhogy jócskán teszek bele, javaslom ti először csak egy keveset, és a végén, hogyha szükséges, akkor még borsozhatjátok. A levest ezután födő alatt addig fogom főzni közepes lángon, ameddig a krumpli és a brokkoli szár meg nem puhul. Egy késsel könnyen meg tudjuk állapítani, amikor készen vannak. Ezután jöhet a brokkoli virágja is. Nagyon-nagyon fontos, hogy maximum 4-5 percig főzzük csak forrás után. Most, mivel eléggé kilógnak a vízből, én fogok ráönteni egy kis forrásban lévő vizet, viszont éppen csak annyit, ami majdhogy nem ellepi őket. Ezután lefedem, majd pedig újra felforralom, és mint említettem, maximum 4-5 percig főzöm őket. Nagyon-nagyon fontos, hogy ennél tovább ne igazán főzzétek, ugyanis, hogyha túlfőzitek a brokkolit, akkor elnézést a kifejezésért, de az íze és a szaga is pukira fog hasonlítani, és ezt nem szeretnénk, és az a brokkoli krémleves nem lesz finom. Amint látjátok, az én brokkolim gyönyörű szép zöldek maradtak, és ez a lényeg. Amint elkezd kivilágosodni a brokkoli virágja, akkor tudjátok, hogy túlfőztétek. Igazából nem nagy probléma, de az íze lényegesen más lesz, hogyha túlfőzitek a brokkolit, mint említettem, el fogja veszíteni az eredeti ízét és zamatát. Miután megfőtt minden, már nincs is más dolgunk, mint hogy fogjunk egy botmixet, vagy pedig kiváló turmixgépet, hogyha van olyanotok, és mindent krémesítsünk. Ez bele fog tenni pár percbe, viszont higgyétek el, megéri. Miután teljesen krémes a levesünk, én teszek bele egy kis kék sajtot. Ti ezt kihagyhatjátok belőle, hogyha szimpla brokkoli krémvel szeretnétek, én viszont nagyon-nagyon szeretem Stiltonnal, ami, mint említettem, egy kék sajtféleség. A nagyobb üzletházakban többfélét tudtok venni, én viszont javaslom, valami ilyesmit keressetek. Hogyha az van ráírva, hogy mature, az azt jelenti, hogy elég erős az íze. Általában jelölni szokták, hogy mennyire erős, kedvetek szerint kísérletezzetek, hogyha nem szeretitek túl erősen, csak keveset tegyetek bele. Én, amit látjátok, a botmixerrel ismét krémesítek mindent, és ezután megkóstolom. Javaslom, ti is tegyétek ezt, ugyanis előfordulhat, hogy még sózni kell, esetleg borsozni, vagy pedig, hogyha nem elég bele a kék sajt, tehetek még azt is bele.
A tálalás természetesen pillanatok alatt megvan, ugyanis egy egyszerű krémlevesről beszélünk. Én levesbetétet nem szoktam készíteni a brokkoli krémleveshez, ne kérdezzétek miért, nem tudom, szokás. Ti természetesen kipróbálhatok hozzá sokfélét. Én szimplán fogok még beletörni egy kis kék sajtot, ugyanis én nagyon-nagyon szeretem. Előfordulhat, hogy eszek hozzá néha pirítóst is. Viszont higgyétek el, annyira finom és laktató, hogy nem lesz hozzá szükség semmi egyébre. Remélem, ti is kipróbáljátok ezt a receptet, írjátok meg, hogy sikerült, és várlak benneteket legközelebbi szeretettel. Addig is sziasztok!